Megint mit találtál ott? Amit nem szabad, igaz? Azzal elvágod a kis ujjacskát, anya eldugja, nehogy megvágd magad, jó? Manó! Lotti! Gyere el onnan, kis csibén! Gyere el onnan! Gyere! Ügyes vagy! Hát persze, hogy minden azért jössz, amit nem szabad, igaz? Gyere ide, kicsim! Lottika, gyere ide! Be fogsz oda szorulni, kicsim! Gyere! Hát anyájad merre jár? Hallod ezt kis juhát? A farkas ő mit csinál? Ne! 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 Megtaláltad a könyvecskédet, baba? Nézegeted? Júj, megtámadod anyád! Lottus, táncolsz anyával? Gyere! Na, nem ütögetni. Cicus! Gyere! Gyere ide, kincsem! Gyere!